Az első fél évben megugrott a lakás adásvételek száma, ezzel arányosan az árak is nagyban emelkedtek. Jövőre azonban lassulhat a használt lakások árának növekedése, az új lakásoké viszont tovább drágulhat. Az első negyedében a hazai lakáspiacon a drágulás mértéke megközelítette a 6,3%-ot. Az árak emelkedésében szerepet játszott a kereslet hirtelen megugrása az első három hónapban, amelyhez hozzájárultak az év elejétől elérhető lakásvásárlási támogatások is. A július és szeptember közötti időszakban ugyanakkor vesztett lendületéből a piac. A jövőt illetően a Takarék Index elemzői szerint több tényezőre érdemes figyelni. Ilyen a járvány alakulása, a gazdasági növekedés mértéke, a bérek bővülési üteme vagy a hitelezés és a hitelkamatok változása. A szakemberek nagy kockázatot a piac lefelé fordulására nem látnak. A használt lakások piacán lassulhat az árak növekedése jövőre, az új lakások piacán azonban a zöld hitel kereslet növekedést okozhat, miközben az alapanyagok és a munkaerő szűkös és drágul, ami az árakat is felfelé lökheti. Szavazatszámláló bizottsági tagok jelentkezését várja a polgármesteri hivatal Székesfehérváron. December 31-ig jelentkezhetnek azok, akik szeretnének aktívan részt venni ebben a fontos munkában, és megfelelnek a jogszabályi előírásoknak. A bizottsági tagok tiszteletdíjat, a szavazást követő napra pedig szabadságot kapnak. A bizottságok feladata többek között, hogy biztosítsák a választások tisztaságát, törvényességét és megállapítsák a választás eredményét. Tagnak jelentkezhet minden Székesfehérváron állandó lakhelyen rendelkező nagykorú magyar állampolgár, aki szerepel a központi névjegyzékben, és nem áll fenn vele szemben a választási eljárásról szóló törvényben meghatározott összeférhetetlenségi jog. További információ kérhető munkaidőben a polgármesteri hivatal 22-537-135-ös telefonszámán. A Színtér Egyesület az Igézőben rendezte meg a Mesélőházak audiovizuális térélmények hangzó utcai múzeum című programjának projektzáró rendezvényét. A kerekasztal beszélgetés keretében Nagy Judit, a program kurátora és a projekt résztvevői, kutatók, szakértők, szerzők számoltak be az elvégzett munkáról, illetve a jövőbeni tervekről. A szakmai beszámolót követően az este megnyílt Kovács Árpád kiállítása, amely a város utcái tereit mutatja be, kicsit másként. Nekem nagy vágyam volt, hogy megszólaltassuk ezeket a házakat, mesélő, beszélő, zenélő házak legyenek Székesfehérváron, hogy amikor a Szabad Színház például nincs itthon, mert mondjuk szabadságra megy, vagy egy fesztiválon van, és egy turista a főutcán sétál, akkor tudja a házakról, hogy milyen történetek kötődnek hozzájuk. És hát így született meg a mesélő házak ötlete, és szerencsére volt egy olyan ESZA pályázat, helyi akciócsoportos pályázat, ahonnan a forrást is tudtuk ehhez a kísérlethez biztosítani. Módosulnak a nyitott tornatermek résztvételi feltételei. 2022. január 3-ától a város által szervezett díjmentes sportolási lehetőségeken csak védettségi igazolvánnyal lehet részt venni. Az igazolványt az edzés helyszínén kell bemutatni a személyazonosító fényképes igazolvánnyal együtt. Emellett zárt térben a foglalkozásnak helyet adó iskola egész területén kötelező maszkot viselnie annak, aki éppen nem sportol. Életének 87. esztendejében elhunyt Kalász Márton költő, műfordító, egyetemi tanár. Kalász Mártont a kortárs magyar irodalom történetét gyarapító költői életműve elismeréseként és értékmentő műfordítói tevékenységének megbecsüléseként a Nemzetművésze címmel is kitüntették. A Kossuth díjas és kétszeres József Attila díjas költő, a Magyar Művészeti Akadémia tagja, ezer szállal kötődött Székesfehérvárhoz. 1991-ig a Vörös Marti Társaság elnökeként nagyon sokat tett az irodalomért. 2001 és 2007 között a Magyar Írószövetség elnöke, 2007 óta elnökségi tagja volt. 2008 óta pedig a Bella István díj kuratóriumának tagja volt. Kalász Márton költészete, szövegei, esztétikai és etikai tisztaságukkal tűntek ki. Emlékét megőrizzük.